Az Őszi Rózsa Nyugdíjas Klub fennállásának 25. évfordulóját ünnepelte november 14-én a Művelődési Központban. Köszöntőt mondott Beke Imre, Nádudvar polgármestere, Boncás Sándorné Őszi Rózsa Nyugdíjas Klub vezetője, Tóthné Budaházi Judit, a Művelődési Központ igazgatója. A megnyitók után Beke Imre és Boncás Sándorné emléklapokat adtak át a meghívottaknak. A klub tagjai közösen visszaemlékeztek az elmúlt évek történéseire, amit a klubtagok vidám előadásai követtek, melyek megteremtették a hangulatot a zenével kísért vacsorához. Hogyan sikerült az uradat leszoktatni a körbevágást? Jaj, hát ne is mondd, drága, figyelj ide, mindjárt keresek neked valamit. Tudod mit, Juliskám? Mindig eldugom a műbucsrát, most is itt van nálam. Nem rágesz semmit sem, még haza nem megyek, még kegyenesebb lenni. Mariskám lelkem, olyan fancsali képet vágtál minap. Jaj, hát mit is mondjak rá, mit vágtam fancsali képet? Ez a Gézám, tudod? Ez a Gézám, ez annyira olyan ember, hogy mit is mondjak rá neked, ez a Gézám. Olyan, mint az állami támogatás. Így írnek, és akkor ennyit így írnek, és ennyit van.